Ding vagy dinge? Sziasztok! Ezt azért kérdezem meg így rögtön az elején, mert sokan használjátok a dinge formát, mégpedig ilyen helytelen formában, ezt a mondatot most ne jegyezd meg, das ist meine Dinge hier. Ez az én cuccom itt. Na most, az, hogy dinge, az egy létező szó, de az a dingnek már a többes száma. Tehát, hogyha te egy darab dologról szeretnéd, egy konkrét tárgyról például elmondani, hogy ez az enyém, akkor így mondd, das ist mein Ding. Oké? Okay? De nyilván a többes számú dolog is létezik, akkor mondhatjuk, hogy ich habe viele Dinge in meinem Schrank. Sok cuccom van a szekrényemben. Na, és akkor még a zachét szóba se hoztuk. Na, de most én szóba hoztam. Ugyanis a Sache, Sachen többes számban szintén azt jelenti, hogy dolog és dolgok. Csak ez valami elvontabb ügyre vonatkozik, tehát még a dingre mondhatom azt, hogy van egy ilyen átvittebb értelme is azért, hogy mondjuk ez nem az én világom. Mondjuk, hogy klassische Musik ist nicht mein Ding. Klasszikus zene nem az én világom. Ha azt akarom mondani, hogy ez nem az én ügyem, ez nem az én dolgom, azt inkább úgy mondjuk, hogy das ist nicht meine Sache. Jó? Akkor a javaslatom az, hogy írjál ezekkel példamondatokat, használj nyugodtan a duden.de szótárt, az nagyon hasznos erre, de egyébként bármelyik AI alkalmazás is kiváló tippeket fog neked adni erre. Én javaslom a használatukat, legalábbis nyelvtanulásra tökéletes, akár a ChatGPT, akár a Copilot, akár a Gemini, amelyiket szereted, vagy hát kipróbáltad esetleg és bevált, de többet is nyugodtan próbálgassál, írass vele példamondatokat, a nyelvhez nagyon értenek, ugyanis nyelvi modellek, és ebből is rengeteget tudsz tanulni. Ciao.